A felújított kápolnát egy iskolai osztályteremből alakították ki 2013-ban. Az iskolai rendház folyosóról közelíthetjük meg, amely falán található szobra iskolánk 1930-as években épült kápolnájának szobrai voltak. Az államosítások elől az intézmény a belvárosi templomba menekítette őket. 2014-ben több mint 60 év után újra láthatók iskolánkban, jobb oldalon Szent Bernát, bal oldalon Szent Imre magyar ifjúság védőszentje. A régi kápolnából kerültek át a padok. A szentélyt a hívőktől egy dobogó választja el. Az oltár két oldalán stallum található. A ciszterci szerzetesek itt zsolozsmáznak, elmélkednek. A barokk oltárkép az Irci templom egy képének másolata. Szűz Máriát és a kápolna gyermek Jézust ábrázolja, az előttük hódoló Szent Róbert bencés apáttal, aki a ciszterci rendet alapította 1098-ban. A kápolna természetesen nyitva áll az elmélkedni, imádkozni, zsolozsmázni vágyó tanárok és diákok előtt a délutáni órákban.